Ezek a felvételek a tavalyi szekszárdi születi napokon készültek. A négy napos rendezvény sorozaton több mint 70 ezer ember fordult meg. 35 borász, két pálinka ház, különleges ételek, számos koncert várta a fesztiválozókat, és a születi felvonulásra is több ezren voltak kíváncsiak. Idén azonban valószínűleg ilyen volumenű fesztivál nem lesz a Tolnai megyeszékhelyen a koronavírus járvány miatt. Még ha össze is gyűlne elegendő forrás a rendezvényre a támogatóktól, nincs elég idő ahhoz, hogy megszervezzék azt, mondta el Ács Rezső szekszárd polgármestere. A sajtótájékoztatón elhangzott, az Éljen Szekszárd frakció megrendezni a születi napokat. Ha összegyűlik elég pénz, akkor a korábbi nagyságrendben. Ha nem tudnak elegendő forrást ahhoz előteremteni, akkor egy kisebb rendezvényt szerveznének szekszárdi születi napok címen. Ács Rezső kiemelte, fenntartással kezeli Bomba Gábor az Éljen Szekszárd frakció vezetője kijelentését, ami szerint tárgyalnak egy vállalkozóval, aki 40 millió forinttal támogatná a rendezvényt. Én emlékszem arra, hogy a kampányban arról beszéltek, hogy 2 milliárdos beruházás ország szekszárdra. Én a mai napig nem találkoztam ezzel a 2 milliárd forinttal, úgyhogy a 40 millióban is kicsit kételkedem. Márpedig, hogyha akarnak rendezni, vagy akarunk rendezni, akkor le kell kötni a fellépőket, bár az ő elképzelésük szerint inkább helyi és környékbeli fellépők lennének csak, és kizárólag ebben a négy napon a színpadokon is egy színpad lenne. Az Éljen Szekszárd sem a helyi borászok, sem a helyi vendéglátósok véleményét nem kérdezte meg, hogy milyen formában kívánnak ezen a rendezvényen részt venni, jelentette ki Ács Rezső. A városvezető úgy véli, a városlakók és a fellépők részéről is sok a bizonytalanság. A döntés felelősségét fel kell vállalnia az Éljen Szekszárd frakciónak, akik egyfős többséggel bírnak a közgyűlésben. Úgy néz ki, hogy 6.-20-ától visszáll a rendes működési modell, és az én információm azok, hogy hónap végé, június végé lenne is egy közgyűlés, amely aztán ilyen kérdésekben döntéseket hozna, hiszen az előző 2 hónap az ugye a polgármester döntéseiről szólt. Bízom benne, hogy ezen a közgyűlésen ebben a kérdésben is meg fog születni a döntés. Én azt képviselem egyébként, amit a szekszárdiak többsége képvisel ebben a kérdésben. A Fidesz frakció felméri a szekszárdiak véleményét, hogy rendezzenek-e idén szekszárdi születi napokat, és ha igen, mekkorát. A kutatással eddig 19 ezer embert értek el, közülük több százan mondták el véleményüket. A válaszadók 37%-a vallotta azt, hogy úgy rendezzék meg a szekszárdi születi napokat, ahogy eddig. Több színpaddal, nagy fellépőkkel, sok rendezvénnyel.